Nem baj, van hely. Na most, kedves nézőink, itt most azt láthatják majd, ahogy Árpi és Sanyi keresnek egy geoládát. Hát már lehet elvitték, hát ezt kerested. Most azt látjuk, hogy Sanyi feladja a küzdelmet, de Árpi még mindig kitartóan keresi. Hány méter van még? Nem tudom, már rég nem számolja. Ja. Nem emlékszel a leírásra, hogy kb. Milyen? Nem láttam, hogy mi leírásra. Ja. Ezt csak úgy most találtuk, hogy... Hát az az út, igen. Akkor az valahol lenne a mederbe? Azt mondtam, hogy biztos nem van, lehet. Jöttök fölfele. Vagy ez a fehér flakon itt. Ja, Zoli arra a fehér flakonra gondolt ott. Ami valószínűleg szemét egyébként. De sosem lehet tudni. Hát csak miből? Ezért mosószert raktak vele, vagy mi? Hát valami folyékony dologot ajándéknak. Árpi, hagyjad, úgyse lesz meg. Sanyi bíztató szavait hallhattuk. Szóval itt lesz a környéken? Megint ilyen helyre keveredtünk. Sanyi pozitív jövőképét hallhattuk. Nem tudja, hogy betenném, lehetenném, tehát. A fókuk is. Az a baj ezekkel, hogy nincs egy megadott kinézet. Ki tudja, mit kell keresni. Jaja. Rájött Árpi is. Hogy? Lejjebb van. Árpi most ugyanarra a következtetésre jutott valamennyi létenszűvel, mint Zoli. Gomba? Az lehet az? Aha! Árpi! És Zoltán megtalálta. Mondtam, hogy ha tennéd valahova, akkor ez a két fa, hova lehet. Sanyi közben próbált Most fogok itt lejutni, mert ez a... És a reklám után megtudhatjuk, Sanyi hogy jutott le. 5. Lehet, hogy ez körülről jobb megfogtad. Nem. Igen, az Ezt csak úgy mondta, hogy itt lehetne majd egy vágást tenni. következő jelenet az lesz, hogy... Sanyi seggen csúszik le. Még ki kéne horgászni. Arról kéne ott belemenni. Csak Sanyi másképp nem tudott csak. Ez tényleg nem egyszerű. Lehet, hogy valaki gombát rakott oda ajándéknak? Jaj. Akkor írjunk bele valamit. Akkor szomba? Nem. Ami lufi. Vidd el. Ja, ne Ne vidd el. vidd el. Geszte. Geszei. Azt hiszem. GC. Az GC, Ne vidd szent el. források messze. Lüng. Mik vannak benne? Füzet szokásos.
Kérem, olvasd el magyarul. Na, itt magyarul van. Ó, ilyet Ja. találtunk közén is, Szegeden is. Tényleg? Az égáz-dégázos műtőmágnest. Itt is van egy, ezt is ugyanazok találták valószínűleg, meg a Aha. Igen, Dominó. a Tesco-s. majd ilyen is volt egy állat Szegeden. De Volt kemény. állat- Az melyik szuperhős? Ez az a Wonder Woman. Ja, az a Wonder Woman. Ott egy biciklis valami volt. Ez meg gabonapelyhes. Hallod, ez mennyi? 8 éve köbben voltunk a Balatonon, akkor volt ez menő. Amikor a brazil VB volt, akkor volt. Valaki teát hagyott, na az biztos jó Hallod, ember volt. Ricard, nem? Royal. Milyen kártya volt? Hadd szagoljon meg. Mi? Meglehetősen dohos. Doch. A fekete tejana. Mutasd, mit írt. Megmutatjuk az Ma lehet, hogy ez már 2013 Julcsi Zsófi Laci, Magyar Vöröskereszt. December 31, az kemény lehetett, kemény mászás. Hú, december 31-ben jöttek tényleg? Aha, ide van írva, nézd meg. Ide jöttek szilveszterezni? Hát látod, Az igen, tényleg. az kemény. Ja, ez jócskán átázott. Toll van benne? itt van közben. Ja, jó van. Hát még olvasható. 15-8. hó, akkor nem ez lesz Nincs az elején. betelve. Nem, ez az eleje. Az 13 Megtaláltuk. február 1. 2013, itt a 31-e. Aha. Tehát Molnár lesz a Molnár Zsófia. Tudod valaki. Geri már járt itt. Szent források. Itt vannak a koordináták is. Ja, Üdvözöllek a Szent Kút forrás. jelszó. Jelszó És itt lesz. rendesen van megadva a Aha, koordináta. ez egymás után jövő lenne, ez már a második része. Nem, ez ugyanaz, hogy a koordináta. Jelszó második. Hát csak azt mondom, hogy ez a jelszó második része. Igen, vagy. lehet, hogy fönt van az első. Ez lehet, hogy egy multi volt. Azért mondom, hogy tudja, Ja. multi. Itt meg elkezdenek randomra írni bele. Ja. 15 harmadik hó. Lehet, hogy megtelt, aztán azért írtak Hát, már vannak bele itt úgy. ilyen üres részek, ahol még oda lehet. 2012 harmadik hó. Negyedik az ott 12, még. negyedik. Fölül volt a Ja, azt nem láttam még. Aha. 13 a 48-on. 13-48. Még percre pontosan megmondják, hogy mikor voltak itt. Hát... Akkor már intervallumot kéne írni, az pontosabban leírná a dolgot. Patty. Ezért van ez átázva kb. Akik bejöttek szilveszterkor eldobták biztos, ez kicsit megfürdött a hóban. Laza. Boti. Hát, dedikáljuk alá. Ja, Egy pont van. Hely, ja, jó van. Írom mi. bocs. Kipecsételt. Az aláírás pillanata. És nem 20 perces ez a videó, hanem csak 10 kb. Hanyadika van ma esély? Elsője. Első, Aki 8. ma hó. megtalálta már. Tényleg? 8. hó első, aha. 7 óra 18-kor. Jókorán keltek. Meg itt mászik a puk, nézd meg. Vagy lehet, hogy kint Mennyi az sátráztak. idő most? 17:48 nálam. Majdnem ugyanakkor, csak 10 órával később. Elvetett. Jellegzetes írás lesz. De azt írta, hogy szar a mobil GPS. De azt, hogy nehezen találtak meg. Ja, megmerült már nagyon. Mert egyébként én tudja, hogy a mederbe raktam volna, és kb. Ez a két jó üzé van itt, úgyhogy Ja. ez lett volna a másik tippem, ez a fal, hol vagyunk. Beírom titeket is. Nem, én a sajátomat akarom írni. Akkor téged nem. Csak addig vedd át, légy szíves egy kicsit. Átveszem, én is törölhetek minden adatot Nem, a nem. telefonjáról, vigye az átesel a táskádon, akkor már nem kell törölni. Mi az a hang? Itt az út. Na, Nem alá van írva. Zoli egész érdekes Z betűd lett. Meg Sonyi. Hidd el, szebb, mint amit én írok. Igen? Jól van. Jól el lett rejtve. De jó sejtés. Sejtés. Rejtés. Ja. Ja, jó van, Newtonesnek néztem. Sándor András Salgótarján. Jól van. Hát Salgótarjánból nem nagy dolog ide jönni, de hát... Na, akkor eltesszük. Hmm. Úgy milyen az eleje?